Sziasztok gyerekek! Akit egy kicsit megrángatott az élet, és melyikünk az, aki nem találkozott a testi vagy lelki szenvedésnek, vagy mindkettőnek a kisebb vagy nagyobb válfajával, az mind elkezd gondolkodni, hogy hát most miért is van ez. Próbálkozik először persze csípőből ellökni minden kellemetlenséget, rosszat, problémát, dilemmát, konfliktust, de aztán egy idő múlva az ember elkezd gondolkozni a dolgoknak a miértjén. És aki keresztény, hát a teremtés történetből ki gondolhatja, ki totózhatja, hogy hát igen, ott volt, hogy hát ott voltunk a paradicsomban, először volt Ádám, aztán Ádám egyik felét vette Isten, és akkor ketté bontotta, és lett Ádám és Éva az ős Ádámból. És utána ugye, hát ott volt a jó és rossz fájáról, a tudásfája és az életfája, és ugye a sátán megkísértette az embert, hogy egyen a tudás fájáról, hogy megismerje a jó és a rossz megismerésének a fájáról, és ezzel húzta csőbe, mondhatnánk az embert a sátánnal. De hát miért volt ez így? Szóval aki egy kicsit is találkozott az életében a szenvedéssel, akár testi, akár lelki, mind a kettő hatalmas nagy kincs, és nagyon jó tudja motiválni az embert, hogy jártassa a kis fogaskerekeket a szürke állományban, hogy miért lett ez így, de hát hogy is volt, hát akkor megteremtett minket, és akkor ott volt az életfája, tudásfája, megmondta, hogy ne együnk, de mi mégis, és akkor most miért volt ez, miért kellett, és miért csináltuk, miért nem hallgattunk az Isten, miért voltunk olyan tökéletlenek, hát tökéletlennek teremtett minket a jó Isten, hát hogy lehet ez? És egy 16. századi német filozófus, vagy mondhatnám, hogy amatőr filozófus, mert cipészmester volt, és csodálatos ihletett műveket írt, ugye, tehát amatőr filozófus volt, és többet ért, mint sok hivatásos. Leírta a Szent Sóvárgás című könyvében, hogy ugye hát de most hogy lehetett Ádám és Éva, akik ugye szimbólumok, minnyáján Ádámok és Évák vagyunk, tehát itt rólunk van szó, nem egy ilyen öreg poros sztorit akarok elmesélni nektek, mi vagyunk Ádámok és az Évák. Tehát hogy lehetett az, miért? Hát miért nem hallgattak a Jóisten, amikor megmondta, hogy abból ne egyetek, mert meghaltak, miért hallgattak másra, a sátánra? Hogy történt ez az egész, a bajainknak a gyökere? És bizony, ugye, ez a derék cipészmester és filozófus Jákob Böhme a Szent Sóvárgás című könyvében gyönyörűen leírja, hogy a dolgok természete tette lehetővé, ugyanis Isten saját képére és hasonlatosságára teremtette az embert, és akkor az ember a tükörben néz, hogy tényleg engem. Tehát saját képére és hasonlatosságára teremtette az embert, de egyetlen egyet nem lehetett megoldani, hogy a teremtettség érzete ne legyen az embernek. Tehát a tényekből következik, hogy Isten örökké volt, és sohasem teremtették. Az emberbe belerakta az örökké valóságot, de azt is csak egy időtől tudta belerakni, tehát az ember az teremtett lény. Az a teremtésének a pillanatától kezdve időhöz kötött lény, és csak egy oldalról, másik oldalról pedig ott van a végtelenben, az időtlenségben. Na most ugye ez a két szempont, az isteni fenségérzet, mert az belerakta a Jóisten, saját magának egy részét rakta, amelyik ugyanolyan értékes, mint az egész,
azt belerakta az emberbe, amikor teremtett, de azt nem tudta nem belerakni, hogy az ember egy teremtett lény, tehát a létezése másnak köszönhető, vagy mástól függ, vagy nem önmagából létezett, hanem Istentől kaptuk a létezésnek a gyönyörű ajándékát. És az egész szellembukásunknak ebben a tényben van a gyökere. Persze ez csak félig felmentés az embernek, mert ugye a teremtésnek egy nagyon nagy része soha el nem bukott. Ugye ezt a Jézus a tékozó fiú példázatában mondja el, hogy az egyik fiú otthon maradt, a másik pedig elment vándorútra, tehát ugye az Istenhez hűnek maradt szellemsereg, és a teremtmények másik csoportja, akik elfordultak Istentől, és egy érdekes, kellemetlen, hosszú vándorútra vállalkoztak, amivel persze gazdagabbak lesznek tapasztalatban, mert ők, akik ezt egyszer végigcsinálták, azok biztos, hogy az soha nem fognak elfordulni Istentől, mert olyan keserves ez a vándorút. Tehát ott kezdődtek a problémák, hogy a teremtményben, az emberben is, az isteni fenségérzet, ami egy csodálatos, nagyszerű dolog, és a teremtettség érzése, hogy ja, hát azért mégse húzhatom annyira ki magam, hogy én vagyok a világ mindenség ura, mert engem is a világ mindenség ura teremtett, és ő rakta ezt belém. Tehát ha ez a két ős elv, ez a két ős principium összevész egymással, és nem egyesülnek, hanem harcra kelnek egymással egy szellemben, akkor következik be a szellembukás. Tehát a szellembukás az úgy is szokták mondani, hogy borítékolva volt az embernek, de azért el lehetett kerülni, mert azért a teremtményeknek jó része hű maradt a Jóistenhez, és ők is örülnek, amikor egyszer mindnyájan visszatérünk a mennyei Atya kebelébe, beleértve Lucifert is, és a pokol ajtajára ki lesz írva, hogy létszámhiány miatt szárva. Sziasztok, gyerekek! Hello.